Sziasztok! A mai napon a Trodosz hegységben kirándulunk, a Kikkosz kolostortól egészen a Linosz barászatig. Tartsatok velünk! A Kikkosz kolostor Ciprus egyik legjelentősebb ortodox kolostora, ahol számos ikon gyűlt össze az évszázadok során. Gazdag aranyozott díszítése, lenyűgöző freskói, mozaikjai és történelmi kincsei miatt az egyik leglátogatottabb zarándokhely a szigeten. Itt található a Kikkosz kolostor legféltettebb kincse, a Szent Szűz Mária ikon, amelyet sajnos nem lehet fotózni, videózni, de mivel Olivér még először van itt, ezt ő nem tudja, ezért odaadom neki a kamerát, hogy sétáljon már végig majd bele bent a terembe. Olivér, oké? Oké. Köszönjük szépen Olivérnek a csodálatos videókat. Nagyon szívesen. De most nagyon gyorsan tovább kell mennünk. A Tróni kegyhely Ciprus egyik szent helye, ahol a Kikkosz kolostorból származó Szűz Mária ikon másolatát őrzik, melyet a hívek vallásos tisztelettel és áldás kérésével látogatnak. Utunk során ellátogatunk a Szent Kereszt kolostorba, ahova a legenda szerint Szent Helén elhozta a szent kötél egy darabját, melyet Jézus megkötözésére használtak az elfogatásakor. Ezért a keresztény hívők mély tisztelettel fordulnak felé, sokan úgy hiszik, hogy a kötél közelsége lelki megnyugvást, ima meghallgatást és akár gyógyulást is hozhat a hozzá zarándoklók számára. A Linosz borászat 25 hektáron termel szőlőt, és évente 200 000 üveg bort palackoznak. A borászatban lehetőség nyílik megkóstolni a híres ciprusi kékbort, amely igazi kuriózum a borvilágban. Az azurkék szinte világító színét teljesen természetes módon érik el. Ha Omodosz falu környékén jártok, semmiképp ne hagyjátok ki ezt a látványban és ízélményben is lenyűgöző különlegességet. A Trodosz hegység sokkal több, mint egy természeti látványosság. Ez a hely tele van történelemmel, hagyományokkal és lenyűgöző tájakkal. Tartsatok ti is velünk legközelebbi kirándulásunkon, és ismerjétek meg ennek a gyönyörű vidéknek a történetét.